van egy nemzetközi mechanikai, alkalmazott mechanikai társaság, amely 4 évente rendezi meg a kongresszusát, és ennek megfelelően úgy gondoltuk, hogy előző évben nálunk is volna egy seregszemle a mechanikával foglalkozó kutatóknak, kollégáknak, és így módon mindig páratlan évben, 4 évente megrendezzük a konferenciát. Ennek a apropó az is volt, hogy nálunk 1966-ban a alkalmazott mechanika ágazat oktatásra beindult, amely jelentősen erősebb elméleti alapokat ad a diákoknak, mint korábban volt, és ez lehetőséget adott, hogy maga a kutatási szintek is erőteljesebbek, nemzetközi szinten is megmérhetők legyenek. A mechanikai, ugye a gépészmechanikai tudományok egyik legfontosabb tudománya, alaptudománya, és ennek a műveléseinek az áttekintése nagyon fontos volt, és miután itt is nagyon sokan műveltük ezt a szakmát, hasonlóan a budapestiek vagy más vidéki egyetemekről is ide jöttek, és itt egy nyugodt körülmények között ezt meg tudtuk beszélni a legújabb problémákat. Ma hasonlóan az a szerepe, hogy a mechanikának a újabb modern törekvésével számot adjunk, és ebben be sem mutatni azt, hogy ezek a elméleti vagy gyakorlati kérdések is világ bármely részén is bemutathatóvá válnak. Bizonyos értelemben kötelességünk is, hogy ebben a nemzetközi térben, kutatás térben mi folyamatosan részt vegyünk. Már csak azért is, mert az alapítók között, sőt, egyesek szerint ugye a legelső konferenciát, amit 1922-ben Innsbruckban rendeztek, azt Kármán Tódor hívta össze és szervezte meg, akkor közel 40 kutatót sikerült, akkor még csak Európából összehívnia, és akkor határozták el, hogy 1924-től kezdve 4 évenként fognak ilyen kongresszust tartani, tehát már a szervezet születésekor is ott volt Kármán Tódornak a neve, egy magyarnak a neve. Később, a második világháború előtt is már voltak, és nagyon híres magyar professzorok, mint Rajsz Endrének ünnepeltük nemrég az évfordulóját, aki szintén résztvevői volt, már a háború előtt is résztvevő a kongresszusoknak. A második világháború utántól kezdve pedig tulajdonképpen a Magyar Tudományos Akadémia biztosította mindig a részvételét a magyar kutatóknak ebben a közösségben. A mechanika egy nagyon tradicionális kifejezés, és mindenki úgy gondolja, mint már egy ilyen úgymond nagyon megismert tudomány, de azt kevesen tudják, hogy ugye a Newtontól kezdődően olyan kombinációs lehetőségek vannak a mechanikában, amik több száz éven keresztül mindig új és új megoldásokat szülnek. Most a hétköznapi életben csak arra gondolunk, ami egyébként sokakat bosszant, ugye, hogy megjelentek ezek a rollerek, meg egykerekű járművek, meg a különböző biciklitípusok, meg szegvélyek, meg hasonlókat az utakon. Ez mind azt mutatja, hogy még a legegyszerűbb mechanikai szerkezetekben is annyi kombinációs lehetőség van, különösen azóta, hogy a számítógépekkel tudjuk őket ötvözni, tehát a számítógépes szabályozások ráépültek ezekre a mechanikai szerkezetekre. Úgyhogy azt lehet mondani, hogy a mechanikának egy ilyen másod, meg harmad, meg negyed virágzását jelenti az, amikor a számítógépek megjelenése, a mikroprocesszorok beépülnek, ma már még egy kalapácsba, meg egy mérőrúdba is mindenben ott vannak a mikroprocesszorok, és ez újra felértékelte a mechanika jelentőségét, hiszen ezek a szabályozók, ezek a számítógépes szabályozó algoritmusok, ezek akkor működnek leghatékonyabban, hogyha a mechanikai modelleket, azokat pontosan ismerjük. Úgyhogy ebben rengeteg lehetőség van, de most ugye ez kicsit úgy hangzott, mint hogy a gépész meg közlekedésmérnökökre utalnék csak, de rengeteg minden van itt, ami Newton előttől származik, tehát statika, meg hasonló dolgok ugye már korábban is léteztek, és az építőmérnökök, építészmérnökök, és nagyon sok más mérnöki terület számára is állandóan adódnak új megoldások. Mindig látunk új épületkonstrukciókat, érdekes tetőmegoldásokat, sátorszerkezeteket, olyanokat, amikre az ember ugye addig nem gondolt, és most több száz vagy akár 1000 évvel az emberiség fejlődése során most vetődnek föl.